Szóval itt vagyunk fenn a Petőfi Rádiónak a külső placán, tehát nem is a placca, inkább úgy mondom, hogy a DJ versenynek a helyszínén, ahol Ernest C fog fellépni. Már ott van bent, ha jobban ráközelítek, már látni az üvegen keresztül, úgy ő ott van már, igen. Mellettem pedig itt van Camolo di Amazo, aki nem akármilyen póló van, én most megnézni, póló, fel van véve, nadrág, óra, minden megvan, ami kell, és egy nagyon-nagyon drága készülék a kezébe, és persze hozzá egy gyönyörű szép papucs. Camolé, itt ülsz a Thália Színház előtt. Én meg itt ülök a buszmegállóba, igazából. Benn pedig Ernest C készülődik. Mi a rákon van? Ja, hát még én persze nem mutatkoztam be. Jó magam. Giuseppe Maradini. És annyit szeretnék csak mondani nektek, hogy Moulin Rouge. Moulin Rouge. Mögöttem Moulin Rouge. Pedig Petőfi Rádión Ernest C. Nézzük meg, hogyan kezd, és oda megyek, felveszem. Nem akárhogyan, közelről. Nézzük. Előtte megiszom a kávét. Igazából ő olyan, mint majom a kirakatban. Még a neve még nincs kiírva, de lassan ki lesz. Igazgatja a tűt, mellette pedig az MR2 Petőfi Rádiónak az egyik vezérigazgatója, aki ellenőrzi, hogy minden rendben van, és porszemet talált a lemezjátszón. Állítja a pótmétereket. Rutinos, mondhatni azt, hogy rutinos. Visszavesz a tempón. Hangerő nagyon szokott. Hát igen, mondják egymásnak, hogy ja, ez így szokott lenni, vagy úgy. Lassan pedig elkezdődik a set. Látszik, hogy a másik lemezjátszóról kezdi el, bizonyos okok miatt. Gondolom én, hogy a BPM miatt, vagy ez csak megszokás. Egy kis illesztés, reméljük, hogy elment WC-re, nehogy valami... Újabb pályázó a Petőfi DJ FM 97. Igen, az újabb pályázó, de nem más, mint Ernest C. De addig nézzük ezt a jó hangulatú emberkét, aki olyan jó kis pólóban van. Szevasz! No, addig beszélgessünk, mondom, ameddig még nem kezdődik el a csodálatos szett. Mit szeretnél kérdezni? Hogy mondasz valamit? Szokásos kérdéseimnek a adát is újtanám rád. Mondjad. Hát ő is tudod. Ja. Mióta? Hol a pénz? Hol a pénz? Így van. Hol a pénz? Ennyi igazából. Ki jött Günther? Günti bácsi. Gyere, egy interjút hadd készítsek veled, drága barátom. Persze, gyere, te vagy ugye Günther. Igen. Az MR2 Petőfi Rádiónak a
Hát fogalmazunk, hogy most a Petőfi DJ műsorvezető. Műsorvezetője vagy. Aha. És hogy jött ez az egész létre? Igazából ez a helyszín mondjuk megvolt itt adva. Thalia Látványstúdiót hónapokkal ezelőtt hozta létre a médiaszolgáltatás támogató és vagyonkezelő alap. Innen a Kossuth Rádió, illetve a Petőfi Rádió szolgáltató műsorokat. A legutóbbi nagyobb bemutatkozása az a belvárosi nagydíj idején volt. A közvetítés egy jelentős része például innen zajlott, innen jelentkezett be a műsorvezetőnk, egyszerre a rádióba és egyszerre a tévébe is. Az, hogy most a Petőfi DJ kerestetik versenye itt van, az egy kitelepülés, az annak köszönhető, hogy mégiscsak a szórakoztató negyed kellős közepén vagyunk, és hát nem is lehetne ennél alkalmasabb helyszínt találni arra, hogy a DJ kerestetik versenyünket megrendezzük. A stílusok azok, amiket ugye itt mondtátok, hogy kötetlen igazából. Azt hogyan tudjátok szabályozni, például azt, hogy most bejön mondjuk egy akármilyen fajta DJ, bejön hozzátok, és elkezd beáll a lemezjátszók mögé, és hogyha mondjuk nektek az nem megfelelő mondjuk az adásba, akkor azt kivágjátok, vagy egyszerűen lehúzzátok, vagy az, tehát érted akkor a kérdésemet, hogy... Nincs olyan, hogy nem megfelelő. DJ-t keresünk, viszont direkt nem volt műfaji meghatározása, nem volt a korlátaink annak, hogy milyen jellegű DJ-t keresünk. Annyi megkötésünk volt csak, hogy másokat ne bántson az a fajta zene, amivel indulnak, tehát nem lehet sértő szöveg benne, de hát ugye ezek az elvárások, amik teljes mértékben általánosak. Tehát akkor az underground zenétől egészen a populáris zenéig bárki jelentkezhet. Minden, én azt mondom, hogy tényleg a legszélsőségesebb jelentkezők voltak, a legszélsőségesebb zenei kínálattal, úgyhogy mindenki jelentkezett be. Mit kap az első helyezett? Vagy mit kap az, aki mondjuk már fel tudott mondjuk itt már lépni, és bekerül ugye a legjobb 80 közé, ugye? Ugye ez egy többfordulós verseny, tehát hogy innen majd tovább fog jutni a második a középmezőnybe, ahol aztán majd kiválasztjuk azt, aki bejut majd a Petőfi DJ-be. Pontosan nem tudjuk még megmondani, hogy hányszori megjelenést kap majd a rádióban, de mindenképpen a Petőfi Rádió egyik DJ-je lehet majd. Oké. Hát jó, köszönjük szépen akkor. Én köszönöm. Ez most mennyibe fog menni amúgy? Ezt mennyire szépen összefoglaltam. Jó volt, tehát teljes. FM 97.0 Petőfi DJ élőben a Thalia Látványstúdióból folytatódik tovább a buli hangulat. Csütörtök este van, már kell sötétedni, úgyhogy lehet jobbnál jobb bulikra menni, de lehet minket hallgatni is, és lehet jönni ide a Nagymező utcába is, mert hogy már itt van velünk Ernest C, következő DJ jelöltünk, aki következő Petőfi DJ jelöltünk. Na mit kell rólad tudnunk, honnan érkeztél és mivel készültél? Sziasztok, üdvözlöm a hallgatókat! Vas megyéből érkeztem, Szombathely mellől Bükkfürdőről, kicsit messze lakom innen, és igazából nem tudom, hogy mi lesz, szeretem a house zenéket, a tribal-ös dolgokat, illetve lehet, hogy egy kicsit elkalandozunk a tech house felé, és majd meglátjuk, építkezünk. Hol szoktál fellépni? Hogyha most említetted ugye nekem Bükkfürdőről nekem az jut eszembe, hogy ott biztos nyugdíjasok vannak, és akkor ott biztos olyan nyugodt az élet, és este 8 órakor befejeződik a buli. Nyugtass meg, hogy ez nem így van. Vagy pedig azért van hely a környékben fellépésre. Kurvára így van. Nem áll messze az igazságtól, amit előbb mondtál, igazából olyan 10 óra fele meghal az élet Bükkfürdőn, viszont hála Istennek 30 kilométerre van Szombathely, 40-re Sopron, ott van Kőszeg. Én meg azért járok messzebb is, tehát mondjuk 2 hete voltam Siófokon a Palászban, jövök ide Pestre is, majd június 22-én a Csa-Csa-Csa teraszon fogok zenélni, rádiókban néha, tehát azért messzebbre is járok. Na hát például rádiókban, például most ide is hozzánk a Petőfi DJ-re. A következő 1 órában Ernest C játszik nekünk, itt a Petőfi DJ-n az FM 97.0-án. Alt, mint a picsa. Hallod?
Na szóval, hát itt van benne. Ez a majom a ketrecben. Nem tudom, miért nem azzal számolok este. Nem? Hello, bocsi. Jaj, de szép. Oh, baby, de szép vagy. Mondjuk a popsidod, hogyan vagy oda néz azt a tekerést, nézd meg. Szóval, itt van bent, nem fejeztem be a vonatot, nem tudom miért nem azzal számolok este, hogy majom a ketrecben, ó igen, tehát Petőfi DJ, Ernest C. Kicsit majd később visszatérünk. Addig is szapjátok le a